karaszézóról van. Ami karaszézóról van. Igen, karadézó. Nagyon jó volt. Kellemes érzés volt. Engem is szombaton a Lidl csikítőnek kicsi úgy ittem az ablakot. Én szóval én megsegítem várni, én összeestem ott, úgyhogy... Nagyon jó volt. És simán elkaptam, és akkor vasvilágban. Most a Pennyéget nézem el. Nem olyan idősek vagyunk. Nincsen Pityu. Nincsen Pityu. De most nem mondom, mint Pityu, hanem mint Pityu-Pityura. Ezt nekem mondtad? Nem, szomszéd. 8 Anna van még. Hát jó van, nem hallottam, na. Tiszta jössz föl, ez YouTube gyanús lesz. Ez YouTube gyanús lesz. YouTube. Az. Hát de Istenem, itt komoly munka folyik. Hallottátok, hogy a vágóba a Magdit, meg a Tüzest. Magdit. Nem a... Meg a Tüze? Ma már nem szabad. Mi van a Tüzessel? Hát betegek. Nem áll. Hát de a Magdit akkor kim fogunk szaragolni? És hogy fogják meg a Magdit ezt? Na, ezt Annikának nem mondjad, ma addig a De Tiború. tényleg a Magdit is el. Ja, De azt kell elvenni. már nem tudom. De nekünk kell. Jó, és a szamádi. Ne, Fantom! Még a szamádi. Na most használják ízét a szamázsit. Fantom! Na, ezt Annikának nem mondjad, azt így. Hanem a Gyógyszerű. gyógyszer meg a arcpakolás. A szamázsi. Gratulálok. Hiányzik, aki ez még a fejére is kell. Különlegesség. Milyen dobozunk meg? Nem. Azaz, szedd alá! Szamázsíros Végre! Ami mindig ég a szám. Szamázsíros kenyér. Te normális vagy ember? Ez jól érzi magát? Annika. Balázs zsíros kenyér. Nem baj, egy kenyérre való talán van. Még több is, csak te nem tudod. Még több is van neki, csak te nem látod. Vagy nem tudod. Hát nem is tudom. De olyan nincs, amit elítom. Te már csak tudod. Balázs. Nem Balázs kenyér. Nem mész innen. Hát itt komoly munka folyik.